Folytatódik a ma este az országgyűlési választások előtt a közmédia a törvényi kötelezettségén túl is biztosít felületet azért, hogy minden országos listát állító szervezet be tudja mutatni a programját. Minden jelölő szervezetnek egységesen 5 perce van erre. Ma a Momentum mozgalommal kezdünk. Hajnal Miklós szóvivő a vendégünk, tessék parancsolni. Jó estét kívánok! A Momentum egyéves igen sűrű történetében még sosem fordult elő, hogy meghívtak volna minket ebben a stúdióban, szóval köszönöm szépen a meghívást. A Fidesz Magyarországán 3 héttel a választások előtt gyakorlatilag az a helyzet, hogy az ellenzéki pártoknak, a magyar állampolgároknak semmilyen lehetőségük nincsen arra, hogy közvetlen kapcsolatban lépjenek Orbán Viktorral. A magyar miniszterelnök kerüli a nyilvános vitákat, több párti vitákat, kerüli a független újságokkal, független televíziókkal való vitákat, interjúkat, és éppen ezért szeretném megragadni a lehetőséget arra, hogy tolmácsoljam és feltegyem a magyar állampolgárok kérdéseit. Ma mi a Facebook oldalunkra kitettünk egy felhívást, melyhez rengeteg hozzászólás is érkezett, melyen mindenki eldönthette, hogy mit kíván Orbán Viktortól kérdezni, mit kíván Orbán Viktornak üzenni, hiszen ezt a médiumot is a mi pénzünkből tartják fenn, kb. 80 milliárd forintból. Éppen ezért most szeretném megragadni a szót, hogy felolvasok néhány kérdést, mit üzennek a magyar emberek Orbán Viktornak. Márton az iránt érdeklődik, hogy még hány év teljhatalmú kormányzásra van szüksége a Fidesznek ahhoz, hogy nyilvánosságra hozza az ügynökaktákat. László arra kíváncsi, hogy miért vonatkoznak más szabályok a külföldön élő magyarok szavazásának a lebonyolítására. Éva azt kérdezi, hogy mit üzenne Orbán Viktor a 89-es önmagának, és mit gondol a 89-es önmaga, mit üzenne a 2018-as Orbán Viktornak, ha látná, hogy most milyen ember. Péter az iránt érdeklődik, hogy ön szerint a kivándorlás vagy a bevándorlás a nagyobb probléma Magyarországon, miniszterelnök úr, figyelembe véve, hogy az a kb. 500 000 fiatal, akik kimentek, kint is maradtak. Ellenben az a kb. 500 000 menekült és migráns, akik a keletinél voltak, már mind tovább álltak. Zsófiát azt foglalkoztatja, hogy a plakátkampányra szánt pénzek és a stadionépítésre szánt pénznek nem lette volna jobb helye az oktatásban vagy az egészségügyben. Miért fontosabbak a stadionok, mint a szegénység felszámolása? Ilona felháborodva kéri számon önön, hogy mit képzel magáról, hogy március 15-én megengedte magának a nemzeti ünnepünkön a fenyegetőzést. Richárd értetlenül áll a helyzet előtt, hogy hogyan válhatott az egykori demokrata, orosz ellenes, nyugati és európai értékeket valló politikusból egy orosz barát, keleti diktatúrákkal barátkozó, nyugatot temető diktátor. Teodóra arra kíváncsi, hogy miért hagyja, hogy más emberek beszélnek maga helyett. Miért nem áll kivitázni? Julianna kérdése az, hogy miért gondolja, hogy az egy gyermeket nevelő, egyszülős háztartás az nem család. Ákost az érdekli, hogyha 3 kormányzati ciklus után 10 000 forintos Erzsébet utalvánnyal kampányol a nyugdíjasoknál, nem rontotta el valamit. Kristóf kérdezi, hová lettek a Fideszből a fiatalok és a demokraták. Norbert nem érti, hogy hová lett az az Orbán Viktor, aki 2010 előtt az ellen harcolt, amit most tesz. Szilárd arra kíváncsi, hogy ön keresztényként hisz abban, hogy önnek is jár a bűnbocsánat. Bálint kérdése roppant egyszerű. Ön rontotta el a hatalmat, vagy a hatalom rontotta el önt? Én pedig azt szeretném kérdezni öntől, hogy hová tűntek a magánnyugdíjpénztárakba az 1000 milliárdok? Mi alapján osztották ki a trafikok tulajdonjogait? Mi alapján döntötték el, hogy ki kaphat földeket? Mi alapján rajzolták meg az új választókerületeket? Miért költünk milliárdokat külföldi kereskedőházakra, amik veszteségesek? Miért zárt be a Népszabadság? Honnan futott a Rogán Antalnak helikopteres partikra? Miért van az, hogy Rogán Antal ingatlanjainak változik a mérete? Ki küldte a kopaszokat a választási irodához? Miért az ön lánya képviseli az országot nemzetközi tárgyalásokon? Hogy lehetséges az, hogy az összes megyei lap vagy Endi Vajna vagy Mészáros Lőrinc kezében van? Miért pont az ön szülőfalujába épült több 10 000 stadion és kisvasút? Miért valósulnak meg az olimpiai beruházások, ha nem lesz olimpia? Hogyan nőtt 4-szeresére a vizes VB költsége? Hogyan lehetséges, hogy 20 000 letelepedési kötvény igénylőből csak 20-nak utasították el a kérelmét? Miért orosz hitelből épül Paks 2, és miért titkosítottak a szerződések? Miért kínai hitelből épül a Budapest-Belgrád vasútvonal, és egyáltalán miért épül meg? Miért kapott Kósa Lajos édesanyja sertéstelepet? Miért nincs még feljelentés az Éliosz ügyben, amikor az Olaf kimondta, hogy az önveje 13 milliárdot lopott? Miért van Lázár Jánosnak kastélya? Hogy lehet az egykori Fidesz tag a legfőbb ügyész? Csak jelzem, hogy 50 másodpercünk van még. Köszönöm szépen, hogy ezt elmondhattam, örülök, hogy feltettem a kérdéseim, bárcsak minden magyar állampolgár feltetné ezeket a kérdéseket. Én nagyon szívesen fogadnám a miniszterelnök válaszait, természetesen akár levélben, ahogy ő azt szokta küldeni, akár az óriás plakátokon, ahogy szokta üzenni. Köszönöm szépen a figyelmet. Van még 30 másodperc, ezt használjuk ki. Nem kívánok vele élni. Köszönöm szépen, mindenkinek 5 perc jut, ezt természetesen biztosítjuk minden pártjelöltje számára.